Sziasztok, itt vagyunk az Őrsön, és ismét villamospótlás a 3-as vonalán. Jelenleg ketté osztva közlekedik az Élessarok és a Határút, illetve Őrs-Vezértere és Mexikói út között. A kieső szakaszon pedig, ahogy látjátok, pótlóbuszok közlekednek. És erre a vágányzárra most azért van szükség, bár igazából ez bő 2 hét, tehát lehet, hogy más is fognak csinálni, mert maga egy átjáró átépítés az nem tartana addig. De a gyógyszergyári útnál az átjárót a lakópark építkezése miatt át kell építeni. És jön is mindjárt egy villamos, ami még elmegy a túloldalig, és ott fog majd vissza. Végállomás. Ugye a következő villamos hamarosan indul vissza a Mexikói útra, és ott a visszafogóváltónál fog ez is visszafordulni. A háttérben már látszanak a munkálatok. Ott pedig egy 3-as villamos pótlóbusz. Innen szemből a megállóból indul, ahol a 10-es szokott. És ugye a másik érdekes még az a 67-es busz, amit itt is láttok, hogy módosították az útvonalát, és most már nem érinti Rákosfalvát, hanem a gyógyszergyári úton bekanyarodik, és a gyógyszergyári úton átjön vissza ide az Őrsre. Most még azt írják, hogy ez csak átmeneti, hogy milyen megfontolásból, azt nem tudom, mert a Keresztúri meg ott a Kabay utca környékén nincs építkezés, meg forgalomterelés. Fehérúti ipari park megálló, vörös tárcsa kint van, és le van földelve a felső vezeték. És látjátok itt ezt az átjárót. Többek között ezt is javítják, meg a következőt, a gyógyszergyári útit. Itt elég rendesen ki is ásták itt a közművezetékeket. Vasútépítő szalag. És itt a lakópark építése miatt itt ezt az utcát is szétszedték. Gyalogosan lehet közlekedni, mert más úton nem. Viszont elég szépen nőnek itt ki a földből ezek az új házak. És itt már lehet tovább menni. És itt dolgoznak az átjárón. Mivel le van zárva, szerintem közelebb nem tudok majd menni. Egy tétéltű munkagép. És van ott egy kidöntött felső vezetéktartó oszlop is.
Itt azért elég rendesen kiásták a pályát. Sőt, itt is. Lehet, hogy a közműhálózatot kötik be a lakóparkhoz, vagy egyúttal esetleg javítják is az elavult vezetékrendszert. Itt még ideiglenes jelzőlámpa is van. És egyelőre az útátjáróhoz még nem nyúltak. De az is fel lesz újítva, legalábbis a vágányzárta miatt kérték meg, úgy tudom. Itt pedig egy villamospótló. A Telebesi utcánál föl kell majd szállni egyre, mert ugye a gyalogosan a Telebesi utca és az éles sarok között nem lehet közlekedni. Telebesi utca fele, hát itt nem dolgoznak a pályán. A Telebesi utcai megálló. És majd a következőben a kanyar után föl kell szállni, mert nincsen járda ezen a környéken, tehát itt csak busszal lehet átmenni az éles sarokig. És éles saroknál is kint a tájékoztató. És a sörgyártó forduló 3-as villamos, ami innen már végig közlekedik a határútig. Futárkijelzőn is kint van a tájékoztató. A 62 se közlekedik. És megy tovább a Szia Uram megálló fele. Aztán meg Gubacsi utat állít végállomás. 3-as villamos, ami a sörgyár fele közlekedik. Tájékoztató tábla a másik oldalon, innen a sörgyárig jár. Úgyhogy a következő villamossal, ami jön, azzal elmegyek a sörgyárig. A következő megálló Sörgyár, végállomás. Köszönjük, hogy velünk utaztak. Viszontlátásra! Ez is ritka, hogy kaffivillamos kiáll a sörgyárhoz. Nem is tudom, volt-e már ilyen, hogy ezen a vonalon kaffiált. Ott fordul a 3-as. Vissza az éles sarokra, és aztán közlekedik tovább a határút fele. Ugye nemrég itt is volt vágányzár és pályafelújítás, látszik is, hogy ezek már új sínek.
beállítjuk oda szépen a kihúzóba, és majd innen fog visszafordulni. És akkor a 37-es villamos. Ahogy látjátok, itt írják is a 2-től 19-ig, az ellenkező irányú megállóból indul, ugye itt nem tud visszafogni. Tehát itt elmegy helytelenbe egészen, hát valahol a Pongrác úti lakótelep környékén van egy visszafogóváltó. Hát addig, ahogy látjátok, ugye, helytelenbe közlekedik, és ide fog érkezni majd a következő is. 37-es villamos meg így hétvégén most nem megy, de itt van még egy tájékoztatótábla, akkor ezt megmutatjuk, igen. Innen visszaindul a Blaha fele. A 37-es viszont tovább megy a köztemető. Igen, itt az a probléma, hogy így, hogy a 3-as villamosok a sörgyárnál fordulnak, így az a kapacitás az már nem lenne elég, hogy a 37-es villamos, aminek menetrend szerint is ott kéne fordulnia, és meg tudjon ott fordulni, ezért ugye ez a megoldás van, hogy eddig eljön, és aztán meg innen visszaindul helytelenbe. És akkor 37-es villamos helytelenbe. Visszafogóváltó. És innen már a helyes vágányon megy.
120-as vasútvonal. És a kőbányai tolligadás. Kőbányai tolligadás körbetekintő. Tehát ugye az a legközelebbi visszafogóváltó az éles sarokhoz. Tehát itt majd visszajön helytelenbe, ahogyan az előbb a felvételen is volt, és itt visszamegy a helyes vágányra, és akkor innen tovább. Hát végül is ezt talán így lehetett a legkönnyebben megoldani. Megy egy pár megállót helytelenbe, ez ki van táblázva rendesen, tehát hogy az utasoknak ki van a tájékoztató tábla, hogy a másik irányba kell állni és ott várni a villamost. És ott a következő villamospótló. Ez a 3-as villamos pótló videó az ennyi lett volna. Ugye a 3-as villamos kettéosztva közlekedik, a 35-es villamos ugye emiatt nem tud a Sörgyárnál visszafordulni, ezért helytelenbe megy az Őrházig. A lényeg az volt, hogy kettéosztva közlekedik a 3-as villamos, az Őrsvezértelen meg éles sarok között nem jár, mert két útátjárót javítanak. A 35-es villamos emiatt a Sörgyárnál nem tud visszafordulni, ezért helytelenbe megy az Őrházig, és ott megy vissza a helyes vágányra. Az erről készült videót láthattátok az imént, támogatási lehetőség ott vannak a leírásban, és már közeledünk a 10.000-hez, már 9.995 volt, amikor az előtt megnéztem. Úgyhogy még 5 feliratkozó és meg lesz a 10.000, és akkor jöhet a kérdez felelek live is. Úgyhogy köszönöm, hogy ezt a videót is megnéztétek, támogassátok, ha úgy gondoljátok, akár reporttal, akár repogúton, akár máshogy, lehetőségek azok ott vannak a leírásban, és akkor sziasztok, legközelebb majd találkozunk.